Sziasztok! A mai epizódban a KLH Model 5 hangsugárzót fogom tesztelni a Muzix Audio jóvoltából. Nem ez az első amerikai doboz, amit a csatornámon láthattok, hiszen korábban már egy Klipsch R51M polcsugárzót is bemutattam, amely ráadásul nem igazán hagyott bennem mély nyomokat. A Model 5 teljesen más karaktert képvisel, kevésbé megosztó, sőt, nagyon is szerethető hangképpel, autentikus dizájnnal és remek funkciókkal. Nem is szaporítanám tovább a szót, inkább csapjunk bele a közepébe. A KLH Research and Development Corporation nevű céget Henry Claus, Malcolm S. Lowe és Joseph Anton Hoffman alapította 1957-ben a Massachusetts állambeli Cambridge-ben, az Egyesült Államokban. A vállalat neve az alapítók vezetékneveinek a kezdőbetűjéből áll. A KLH egykor a világ legnagyobb hangsugárzó gyártója volt, több mint 500 embert alkalmazva, és évente több mint 30 000 hangsugárzót szállítva a kiskereskedőknek és a forgalmazóknak a világ 6 kontinensére. A KLH mély gyökerekkel rendelkezik a kiváló minőségű hangreprodukció területén, a nevükhöz fűződik az első nagy szelektivitású asztali FM rádiókészülék, a Model 8, a világ első teljes spektrumú elektrostatikus hangsugárzója volt, a Model 9, amelyet az audiofil közösség igen nagyra becsül, és a Stereophile magazin minden idők 12 legjobb hangsugárzója közé választott, az első tranzisztoros erősítővel szerelt hordozható lemezjátszó a Model 11, valamint az első Dolby zajcsökkentést alkalmazó orsós magnó a Model 40. A KLH Model 5 mind megjelenésében, mind megoldásait tekintve egy igazi klasszikus. A közel 2 cm vastag MDF lapokból megépített és strukturálisan megerősített hangdoboz 20 kg-ot nyom. A hangsugárzókat valódi nyugat-afrikai mahagóni furnérral borították be, de ezen kívül kapható még angol dió és nordic noir színekben is, amely egyébként egy kicsit túlgondolt megfogalmazása a feketének. A hangsugárzó 3 utas kialakítású, a mély hangok lesugárzásáért egy 25 cm-es papírmembrános mélysugárzó felel, a középtartomány egy 10 cm-es papírmembrános hangszórót kapott, végül a magas hangok lesugárzását 2,5 cm átmérőjű, lágy gumifelfüggesztésű alumínium dóm hangszóróval oldották meg, amely elé egy alumínium védőrács is került. A hátlapon egy pár igen masszív multifunkciós hangszóróterminát kapunk, illetve egy 3 állású kapcsolót is, amellyel a Model 5 közép és magas tartományát finom hangolhatjuk az egyéni ízlésünk szerint, vagy a lehallgató szoba akusztikai tulajdonságainak megfelelően. A hangsugárzó gyári tartozéka egy mágnesek által rögzíthető, világos színű lemvászonnal burkolt hangszórórács, valamint a kifejezetten hozzátervezett állvány is, amely 5 fokkal emeli meg a doboz elejét. Ennek az állványnak kiemelt funkciója az is, hogy a közép és magas hangszórókat pontosan a hallgatási pozíció felé emelje és irányítsa, amely elengedhetetlen a megfelelő térábrázoláshoz. A Model 5 nem csak kinézetét tekintve ikonikus, de az alkalmazott hangsugárzó tervezési filozófiát tekintve is visszanyúl egészen az 50-es évekig. A teljesen zárt doboz az úgynevezett akusztikus felfüggesztés elvét valósítja meg. Ennek az a lényege,
hogy a doboz belsejében található levegő mintegy légpárnaként vagy légrugóként viselkedik annak érdekében, hogy a mélyhangszóró membránja számára megfelelő nagyságú visszatérítő erőt szolgáltasson. Ez a levegő tömeg tehát tulajdonképpen a mélyhangszóró felfüggesztésének a domináns részévé válik. Mivel a hangdobozban található levegő viselkedése sokkal lineárisabb, mint a hangszóró felfüggesztésének a mechanikus alkatrészei, ezért ez a megoldás a hangszóró membránjának a mozgását is lineárisabbá teszi. Ennek eredményeként a hangszóró nagyobb membrán kitérésre képes, de ezt sokkal kisebb torzítással teszi, mint a hagyományos basszusreflex típusú megoldások. Az akusztikus felfüggesztésű rendszereket sokan nagyra értékelik a nagyobb pontosságuk, a feszesebb mélyhang tranziens kezelési képességük és a kivételesen részletes mélyhang tartományuk és annak az egyedi textúrája miatt. A Model 5 egyéb műszaki paraméterei is igen meggyőzőek. A frekvencia tartomány 42 Hz és 20 000 Hz közé esik. Ebből az is látszik, hogy papíron ez a hangsugárzó elég mélyre le tud menni, és az összehasonlítás kedvéért ez az érték igen közel van ahhoz, amire a jóval nagyobb méretű Fine Audio F502-es képes. Az érzékenysége 90 decibel környékén mozog, a névleges impedanciája pedig 6 ohm, bár az igazsághoz az is hozzá tartozik, hogy a minimális impedancia 140 Hz-nél 3,5 ohm, ami miatt én inkább egy 4 ohmos hangsugárzóként tekintenék a 5-ra. Vízszintes irányban 140 fokban teríti ez a doboz a hanghullámokat, szóval az elhelyezésnél különösen fontos lehet az oldalsó falaktól való távolság, illetve azok akusztikai tulajdonságai. A 12 diszkrét alkatrészből megépített hangváltó kiváló minőségű vasmagos tekercsekből és poliészter filmkondenzátorokból lett összeállítva. A Model 5 meghallgatása a gondos elhelyezéssel kezdődött. Először csak úgy leraktam a nappalimban, ahogy kiadta, és hát nem is voltam maradéktalanul elégedett a hangjával. Ezeknek a dobozoknak kell a tér, hogy ki tudják futni magukat, és büntetnek, ha nem kellő távolságra vannak egymástól, és vagy a hátsó és oldalfalaktól. Persze ez alapvetően igaz sok más hangsugárzóra is, de a Model 5 esetében ezek a hifista alaptézisek elég markánsan jelentkeztek. Térleképzés szempontjából azzal is érdemes foglalkozni, hogy mennyire forgatjuk be a dobozokat a hallgatási pozíció felé. Általában az a nyerő, ha a hangszórók tengelyei a hallgatási pozícióban keresztezik egymást, de nekem jobban kinyílt a tér, amikor ezek a tengelyek egy kicsivel a hallgatási pozíció mögött keresztezték egymást. Valószínűleg ez a lehallgató szobám sajátosságai miatt van így. Az is érdekes tapasztalat volt, hogy mivel a hangsugárzó elejét a gyári állvány 5 fokkal megemeli, ezért szépen a hátsó falra olyan fejmagasságban összpontosítja a mély hangokat is. Emiatt, ha nincs akusztikailag megfelelően kezelve a fal a hátunk mögött, akkor minél közelebb ülünk ehhez a falhoz, annál vaskosabb lesz a mélytartomány. Persze a megfelelő elhelyezés és akusztikai környezet minden hangsugárzó esetében egy nulladik lépésnek számít, de a Fine Audio F502-eseim ilyen szempontból sokkal megengedőbbek, amíg a Model 5-val az átlagosnál többet kellett kísérletezgetnem. A meghallgatáshoz a Kinki Studio AX M1 Plus integrált erősítőmet és a Gustard R26 DAC-ot használtam. A Model 5 rögtön hozta azt a tipikus zárt doboz hangot, amely annó a Kev Corelli hangsugárzók esetében is elég nyilvánvaló volt. A különbség viszont az, hogy a doboz méretét meghazudtolóan masszív mennyiségű mélyet tud ez a doboz kipréselni magából, amikor a felvétel úgy kívánja. Kicsi szürreális olyan tekintetben, hogy a sokkal nagyobb Fine Audio F502-eseimmel abszolút egy ligában játszik, ilyen szempontból pedig a 5 sokkal kisebb, ráadásul zárt dobozról beszélünk. A mélytartomány gyors, kerek és kellően artikulált. A hangsugárzó alapvető karaktere a kissé megtolt alsó regiszter. De ami fontos, hogy a dedikált mély- és középhangszóróknak köszönhetően a mély hangok hangerőtől függetlenül egyenletesek és nem telepednek rá a középtartományra, az arányok nagyobb hangerő esetén sem billennek meg. Nagyon jól kezeli a hirtelen terhelésváltással járó tranzienseket is ebben a tartományban. Ennek eredményeként, ha az kell, akkor
gyomorszájat ostromló veretésbe kezd, de ha úgy adódik, egy jazz trió nagybőgőjének a lágy dünnyögését is kellő részletességgel tudja visszaadni. A többi frekvencia tartományban viszonylag neutrális a Model 5 hangképe. A dedikált középhangszórónak köszönhetően az a frekvencia tartomány, amelyre a fülünk a legérzékenyebb, kellő precizitással, tökéletes balanszal és részletességgel van lesugározva. A színpad mérete meghökkentően nagy minden irányban, ami ugyancsak nem szokványos egy ilyen méretű hangsugárzótól. Viszonylag közelről hallgatva is megfelelő mélységet és horizontális kiterjedést képes produkálni. Az énekes hangja szuperfókuszáltan emelkedett ki a hangsugárzók által létrehozott fantom közép segítségével, de egy-két dalnál az volt az érzésem, hogy a zenekar egy kissé el van hanyagolva. Persze nem arról van szó, hogy ne facsart volna ki minden részletet a felvételből a Model 5, de egy-két felvételen az énekes túlságosan előrelépett, és akaratlanul is elvonta a figyelmet a zenekar többi tagjáról. Hogy ez az adott felvétel miatt van-e így, vagy egyszerűen a Model 5 és a nappali interakciójából fakad, arra igazán nem jöttem rá, de persze most amúgy is ilyen audiofil nüanszokról beszélünk, és érzésem szerint ez a hangsugárzó nem a nüanszok aprólékos elemzéséről, hanem inkább a zene önfelett élvezetéről szól, stílustól és felvételtől szinte teljesen függetlenül. A magas hangoktól az elején egy kicsit féltem, mert az alumínium dóm magas sugárzók nekem nem szokták kiadni, de a kielés mérnökei tökéletesen illesztették ezeket is a 5 akusztikai rendszerébe. Nincs benne semmi fémes csillogás, igazából észre sem venni, hogy dolgoznak, mert simán csak teszik a dolgukat, ami nálam egy nagy pozitívum. Ehhez tartozik a hátlapon található 3 állású forgókapcsoló is, amely high állásban mutatja meg, hogy mi az, amire ezek a dobozok maradéktalanul képesek. Ilyenkor nem nyúlunk bele egyáltalán a hangképbe, amíg ehhez képest a mid állásban 1,5 decibelt, a low állásban pedig összesen 3 decibelt csökkentünk a 400 Hz feletti frekvenciákon. Szóval a közép és magas hangok energia szintjét az ízlésünknek megfelelően finom hangolhatjuk. Nekem például a Kinky integráltjával a középállásban tetszett a legjobban a Model 5 hangja, mert a szuper transzparens és feszes erősítő egy-két felvételnél az én ízlésemnek egy kicsit túlartikulálta a középmagas tartományt a 5-val, de egy kattintással minden a helyére került. Csak a játék kedvéért, na és hogy teszteljem a Model 5 érzékenységét, kipróbáltam ezeket a dobozokat egy apró kínai csöves erősítővel is, amelyet még az Ozarai Gábor adott nekem kölcsön, hogy játsszak vele. Ez alapvetően egy kvázi no-name 2x3 wattos elektroncsöves kulcstartó, EL84-es végcsövekkel és kapcsoló üzemű tápegységgel, ami hát minimum blaszfémia, ha már csövekről van szó. Ennek ellenére ez egy alapvetően nagyon cuki kis szerkezet. A kérdés tehát az, hogy mire elég ez a 2x3 watt. Nos, a 20 négyzetméteres nappalimat kellemes mennyiségű hangerővel töltötte meg ez a felállás, ami ismét a Model 5-ot dicséri. Viszont azon kaptam magam, hogy elkezdem egymás után pörgetni a tesztzenéimet, és nem tudom abba hagyni. Amíg a Kinky inkább peckesen és irgalmat nem ismerve rángatta meg a Model 5-ot, addig ez a kis csöves győsz ilyen finom és nyugodt zenélésbe kezdett, ami például José James Lovely Day című számát egy ilyen bársonyos, hömpölygő kavalkáddal lényegítette át, de ugyanilyen finoman kerekítette le a Summer Breeze című nótát is George Benson és Al Jarreau közös lemezéről. Az ilyen stílusú zenék nagyon élvezetesen és kellő részletességgel interpretálódtak ezzel a kombóval, persze a modern zsánerek kifogtak ezen a kis erősítőn, ellenben azt könnyen el tudom képzelni, hogy a Model 5 egy 2x20 wattos single-ended A-osztályú csöves erősítővel egy endgame összeállítás lehet, már azoknak, akik ezt az organikusabb, melegebb, fluidabb előadást kedvelik, mert akiknek a zabolátlan dinamika kell, annak továbbra is inkább egy Kinkyhez hasonló erősítőben kell gondolkodnia. A KLH Model 5 egy nagyon szerethető karakterű hangsugárzó, és ami fontos, hogy eléggé univerzális is.
Jól érzi magát egy masszív félvezetős erősítővel is, de akkor is meg tudja csillogtatni a tudását, és egyúttal teljesen új oldaláról ismerhetjük meg, amikor egy elektroncsöves elektronikával párosítjuk össze. Nagyon egyedi, de végtelenül szerethető hangja van, az ember csak pakolgatja fel a különböző lemezeket, és mosolyog meg hümmög, hogy például hogy csattog és zörög Reggie basszusgitárja zsére lehangolt húrokkal az aktuális Korn nagy lemezen. De a Five akkor sem esik kétségbe, ha egy zongora vagy egy részfúvós hangját kell precízen közvetítenie. Ilyen szempontból meglehetősen univerzális, és egyáltalán nem fárasztó vagy unalmas, ahogy a Five a zenei zsánerek széles skáláját interpretálja. A hangképe alapvetően transzparens, és csak olyan mértékben húzza meg a mély tartományt, hogy egy kicsit melegebbé és vidámabbá tegye a prezentációt. A videó készítésének az időpontjában egy pár ebből a hangsugárzóból közel 1,3 millió forintba kerül a Musix Audio weboldalán, ami nem kevés, de figyelembe véve más gyártók hasonló stílusú és tudású termékét, ez az ár azért elég versenyképesnek mondható. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönet gomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.